a Földnek a bajain nem lehet másképp segíteni. Csak úgy, ha mind 10 emberből 9 meghal. Most ez folyik. Mindenütt a népirtás. Legnagyobb veszélyben lévő élőlény az a parasztság. És azóta már nem vagyok egyedül, mert többen visszajeztek külföldi José Bovey, meg más emberekkel is tartottam a kapcsolatot. Igazából a legritkább madárfajoktól is a paraszt a legkevesebb. Mert lehet, hogy Magyarországon 180 ezer úgymond mezőgazdasági vállalkozás kapja meg a földalapú támogatást. De mikor kimegyünk a határba kapálni, csak az én embereimet látom. Nagy ritkán egy-két ember lovasszekére, többnyire idősebbek, vagy periféria szorult emberek, de nincs senki. Csak a globális. Műtrágya, gyomírtó. Nekünk a vásárlóink 90%-a felett értelmiségi. Próbálkoztunk mi itten, csináltunk lakatosoknak, béreseknek és bölcsészdoktoroknak, vagy erről mondják, de kikoptak. Aki nem ismeri fel ezt, ahhoz valamilyen intelligencia szint kell, és nem a pénztől függ. Egy jelentős részük azért olyan anyagi lehetőség, hogy megengedheti magának. Aki egy bizonyos jóléti fokon van, van már mondjuk jó autója, háza, szabadsága, az a havi pár tízezer forint, egy nagyobb családban is 50 ezer forintnál többet nem tud elkölteni a biopiacon sem. Odafigyel rá. A másik, hogy sokan belátják, hogy ezek az élelmiszerek se ízbe, semmibe, nem azok már, mint amik voltak. Még a magyar termékek nagy része sem, tehát a pirosfehérzőt pántlikázott termékek is gagyik nagy részük, kimerem jelenteni 99%-uk, és nem tud jót venni. És akkor ide jön. A közösségek továbbélése, hát ugye nyugaton vannak ezek a próbálkozások, hát ugye ott finanszírozzák, tehát egy angol mintát néztünk, mi annak idején Gyarmati Pista, nem tudom mondani a neve, valamit a Nemzeti Park igazgatója volt valamikor. Ott ugye az, hogy ma a bankok finanszírozzák, ők adják meg a parasztoknak is egy műtrágyát, különböző dolgok, és utána persze vissza is szedik. És ezt megtehetnék azok a fogyasztói közösségek is, hogy eljönnek, de még kapálni is mennek, meg árut szedni. Most ezt mi per pillanat, mi is próbálkoztunk hasonlóval, de teljes belebuktunk, meg időnk sincs. Tehát annyira testre szabott, meg nagyobbra is nőttünk mi, hogy nem tudnánk most per pillanat így leszervezni. Mindenképp tudatosulni kék az emberekbe ennek. És amúgy meg nem tudják elválasztani a jót a rossztól. Alap, az egész társadalom ilyen egy síkú lett. Szoktam mondani, hogy a 21. századi gyerekek már baseball sapkába, kólás üvege jönnek ki az anyjukból, és mindenki ezt hallja. A TV-ben is van egy riport, ma reggel volt a mi erdőnk, reggel 6-kor, vártam a fiúkat, mentek ki az erdőre, vágják a tűzifát, és az erdész baseball sapkába volt. Szépen beszélt, jó dolgokat mondott, de hát milyen jelkép az, nem tud egy kucsmát a fejébe tenni, tehát ez a kucsmától nincs jobb. És én vettem 10 kucsmát az embereknek, és mondom, mint hallja, úgy örülök neki. De főnök, tényleg milyen jó, mondom, mit gondolsz, én miért járok ebbe? Kipusztultak a vadak, most beléptem a vadásztársaságba itt, hogy a szarkákat lelőhessem, hogy ne egyék meg a kis pulykákat, kis kacsákat, a 300-400-at is megeszik egy szarka család, még kicsikék. És elmentem vadászni, és lőttek 2 fálcánt, láttunk 3 rókát, abból 2 elment, meg vagy 20 szarkát. És fálcánra vadászunk. Hát mondom, gyerekek, hát nem szarkára kéne, mert egy szarka megeszik 100 csirkét is, és akkor azért nincs vad. A másik, hogy mikor kikelnek, mindenki legyomértozott, már nincs giliszta, nincs meg az élettere. Még 20 éve volt egy-egy kis valami, amit kihagytak. Ma minden le van gyomértozva. A kicsi garzzák is legyomértozzák, mert kik nem szeretnek kapálni.
Tehát megfordult a világ a természettől. Német felmérés 90%-ának köze nincs az élelmiszereknek a mezőgazdasághoz. 90%-ának, ez 10 éves alatt maradott a rosszabb egy kicsit a helyzet. Tehát vízből, aromából, mesterséges színezékből áll az élelmiszereknek a 90%-a. A paraszt meg teljesen kipusztult. Az emberiség előtt három lehetőség van, én ezt az első adáson is ugyanígy láttam, meg ma is így láttam. Tehát az emberiség elhagyja a Földet, erre elég kicsi az esélyünk, ha bár nem tudhassuk, mert ha Julius Vernét valaki 150-200 éve meggondolta volna, hogy tengeralattjáróról, meg egyebekről beszélt, akkor senkinek csak fantázia volt, ma meg valóság. Tehát lehet, hogy elhagyhatjuk, de ez nem 7 milliárd embernek a sajátja, hanem néhány kiváltságos éj, hogy elmegy az űrbe, a Marsra, vagy a Holdra, vagy nem tudom. De ezek nem élhető helyek per pillanat. A másik, hogy elpusztul teljesen, mert gyakorlatilag ennek nézünk elébe. Ezzel megint nem nagyon tudunk mit kezdeni, mert ha ez így megy tovább, akkor elpusztulunk. Legnagyobb valószínűség ennek van, ha mostani úton haladunk tovább, és nem egy emberekről beszélek, hanem globálisan. Harmadik, próbálunk másképp csinálni élhető dolgokat, és nincs más lehetőségünk. 10 éve elkezdtem én ezt, hogy én nem kosárnak neveztem, hanem házaszállításnak, azt hiszem. Írtam kis újságot szerkesztettem hozzá, még lehet, hogy valahol van belőle, a volt neve, azt hiszem, hogy Tanyasi vagy Falusi Levelek, és akkor mindig megértem azt, hogy mi történik, hogy most borjú született, most elvert a jég. Tehát, hogy az emberek legyenek képben, hogy az nem úgy történik, mint a mai globalizált mezőgazdaságban, hogy ott mindennek helye van, GPS-en megtervezve, ma már a traktorok is GPS irányítással vannak, már 5 traktorban is elég egy traktoros, mert a többit az az egy összekötik számítógépekkel, beállítják a barázdába, és magától megfordul, kiemeli, tehát olyan komputerek vannak. Én megfordítva vagyok, azt gondolom, mi lóval hordjuk az árut, mert a traktor elromlik, a ló meg megállik, tehát a kettő közt éreztetni lehet a különbséget, viszont sok ember kell hozzá. Hát a biodinamikus gazdálkodást én lettem az első ilyen ember, akit kipécézett annak idején Mezei Ottóné Klári néni, ha ismerik ezt a gazdálkodást, meg aztán Makovec Imre, meg sok mindenkivel összehordott a szél, és az utolsó pillanatban visszaléptem a tanúsítás elől. Ennek több oka van, egyrészt írdatlan adminisztráció, és hát belehalunk az adminisztrációba, hogy 10-valahány állatorvos jár, a környezetvédő, a vízügy, hadd nem mondjam, mindenféle hatóság, a APEC rendőr, meg a többitől kezdve, és még egy nyűgöt veszünk a nyakomba, a vevőinket nem érdekelte, a külföldre mi nem akarunk eladni, azon túl meg, hogy én ez így nyűglődtem, hát 2 nagy biogazdát bevontak, nem nevezem meg őket, nem bántásképpen, de 4-5 ezer hektáron gazdálkodik az egyik, a másik 7-8 ezer hektáron. És hát én szerintem, én 5 hektáron se tudtam tisztességesen megcsinálni, ezt kell mondjam. Tehát én úgy gondolom, hogy ez nem az a világ, amit így lehet, de lehet lobogtatni, hogy mi 5-4 ezer hektáron biodinamikusok vagyunk, és hogy ez milyen jó. Azt gondolom, vissza kell menjünk a természethez, és akkor aznak vannak dinamikái, meg csendességei, tehát ilyenkor pont az elcsendesedés van, és akkor más kell csinálnunk, mondjuk elmegyünk egy baráti közösségbe, lehet ezt mondani, egy előadás, de talán nem előadásnak kellene nevezni, hanem olyan beszélgetésnek, ahol magam is úgy gondolom, hogy beszélek valamiről, aztán meg lehessen ezt vitatni, hogy ez miért így van, vagy miért úgy van. És akkor ez régen is így voltak az emberek, lekapcsolták a villanyt, mert spóroltak, meg nem is volt villany, és akkor beszélgettek, vagy tanyáztak nálunk, úgy mondták, és akkor elmentek egymáshoz. Ma már nem megy el senki, mert nézi a tévét és a rádiót hallgatja. Nem él meg semmit, örömöt, bánatot, csak nézi, hogy más küzd a sporteseményeken, vagy énekel az X-faktorba, vagy a röpülypulykán, vagy minek hívják, felszállott a pálya, hogy az is ilyen jogi vitába keveredtek egymással. Hát az más dolog hallgatni, meg más csinálni. Hogy mondjam, ha nincs hitelünk, azt gondolom, hogy valamilyen szinten jó bánnak a pénzzel, de pénz az csak eszköz. Tehát nekem sose volt, hogy mondjam, 2 dolog nincs sose, pénzünk, meg időm.
pénzem van, nem mondanám, mert rengeteg bevételünk van ahhoz képest, mint amit így gondolnak egy kis paraszti gazdaságból. Mindig elkötjük, annak mindig ezer helye van, hogy hova, de nem veszünk fel hitelt, visszavittem az utolsó hitelt 20 év után cifraszűrbe, Luhától a bankba. Nem tudom, hallottam, hogy csináltak egy csomó fotósorozatot, vagy 4 éve, és meghagytam az összes utódnak, hogy hitelt nem vehet fel. Nem kötünk biztosítást, csak amit muszáj, mint adó. Ezek mind olyan dolgok, hogy nem tudunk kimászni belőle, mert kötelező gépjárműadót fizetni, kötelező ilyen-olyanféle ilyen adókat. És hát a pénzre meg figyelni kell, gazdálkodni kell, tehát a gazda azt jelenti, hogy gazdája valaminek, tehát ura ez a pénznek is, meg a saját magának is, hogy nem költ olyasmire, ami nem kéne. Ez csak fikció persze, mert mindig utólag derül ki, hogy mire volt jó, vagy nem. Hát nekem is egy tehenem volt, meg egy 4 bárány. Azt mondta nekem, mikor az első birkát megvettem, azt mondta itt az egyik öreg paraszt. Na ide figyelj, öcseim, akinek egy birkája van, könnyen lehet egy nyáj birkája, csak mikor jövő tavasszal megellik és kostellik, akkor ne azon törd a fejed, hogy vágod le, hanem hogy csered egy gyerkére. Mert így szaporodik, azt most már van nekem is 250 anyajúm. Sokszor megkérjük, hogy minek, mert az is eltűnik, ellopják kint ugye a legelőbb, tehát ezerféle baj érde az állatokat. Sokszor nem is, sokkal olcsóbb lenne, ha minden optimálisan lenne, ahogy gondoljuk. De hát az élet erről szól, hogy hun fent, hun lent, és van, amit ellopnak, van, ami tönkre megy, és az iparszerű gazdálkodásban ez nem fér bele. Ott be van lőve a páratartalom a csirkének, a báránynak, be van a kompjúteradagoljának a vizet, a gyógyszert, a hormont, a hadd nem mondjam mit, és abból annyi megvan, hogy 1 kg 60 deka tából lesz 1 kg csirkehús. Nálunk meg 10 kiló búse lesz. Pedig ugye mi nem adunk neki olyan drága dolgokat, szóját meg egyebeket, akkor kérdik, hogy mitől lesz ez ilyen drága? Azért, mert mire a 10 kilót megesz, az több, mint az 1 kiló 60 deka, meg addig még hányszor elviszi a róka, meg a, hadd ne mondja, milyen bajok érik. Julianus barát elment, kereste az őshazát, félúton gyorsan hazarohant, jönnek a tatárok, a magyar urak, akik Európa leggazdagabb, legerősebb állama volt még a miénk, azt azért most, ezt nem tanították este, de már azóta tudjuk, azt mondták, mi nekünk, mik azok a tatárok, kik azok, azt itt rommá vertek bennünket egy fél év alatt, úgyhogy semmi nem maradt. Na most ez is ilyen. Lehet homokba dugni a fejünket, hogy szépre festen a jövőt. Ez a nagy valóság. Ez a nagy valóság, hogy meg kell halljunk. A totális világról megvalósult gyakorlatilag. Totálisan megvalósult. Ugye először is nehezen értettem. Tehát ha meggondolom, egyetlen ősöm se. Nagyon 200 évnél végig visszavezetjük a családfánkat, mert itt most van egy ilyen ember, aki Újvároson ezeket csinálta, egy ilyen világhírű ember, nagy grófi családokét is csinálta, és a balmazújvárosi németekét, én is német származás vagyok, ha bár Makovec szerint fekete hun, meg járt ott kinn, és ott azok, ahonnan te jöttél, ott azok a Attila leszámozottjai, azért is másokbak, mint mondjuk a szászok, mert azok rablók voltak mindig. És mi tényleg elmagyarosodtunk itt pillanatok alatt. Igazából nincsen már hadseregünk. Önkéntes rabszolgák vagyunk. Mi önként vesszük meg, hisszük el mindazt, amit adnak nekünk. A gyerekeinket beiratjuk iskolába, 30 éves korúig tanulnak, doktori címeket szereznek, többet is, mert ha egy van, akkor másikat nagyon könnyű mellé megkaparintani, és nem értenek semmihez. Most beszéltem az egyik sebész barátunkkal, pontosabban egy közvetítőben, akik együtt járunk pecázni, egy Tanyi Miklós, hogy ugyanez van az orvosok is, csak azért végzik el, gyorsan mennek külföldre nagy részük. Ugyanez van a többieknél is. Egy 10 éves gyerek már teremtő munkát, az én iskolámban dolgozni kell. A szülők egy ilyen közösség akarta létrehozni. Makóhez tervezett iskolát, egy erdő között, vettem egy erdőt, tennap ott voltunk, már 4-5 méteres fák vannak benne, mert beültettem, hogy ne legyen ott pangóba, Kati patak folyik keresztül, az Emerson College mintája, nem tudom, mondd ez valamit, egy ilyen intézmény Angliába, vagy a biodinamikusoknak is van azon az elveken, tehát 3 dolgot kell gyereknek csinálni. Művészeteket kell, ugye, építést, festészetet, szobrászatot, a mezőgazdaságot, és hát valamilyen szinten a gyógyászatból is azt a részt meg a közösséget megtanulni. Hát maguk készítik az ételéket. Már egy 6 éves gyerek is tud dolgozni valamit, hát teát tud főzni.
ha akar, ha az anyja rábízza, mert többbe kerül egy 6 éves gyereket megtanítani teát főzni, mint megcsinálni a teát. De akkor már 10 éves gyerek is tud teremtő munkát végezni. 15-20 éves meg a legszebb világában. És mit csinál? Iskolába jár, majd apám eltart. Nem akarnak gyereket szülni. A 30 éves hölgyek kezdenek gondolkozni, hogy lesznek így gyerekük is, rá meg már nem lesz. Mert a természetrendje az, hogy a 20 éves embernek legyen gyereke, vagy a még fiatalabbnak is. Tehát igazából nagyon nem lehet kitérni ebből. Én nem járattam a gyerekemet iskolába, a kisebbiket. Mindenféle dolgokat megcsinál. A nagyobbik az kertészmérnök. Neki meg még egy érettségie sincs, és egymás mellett vannak. De honnan lesz az ő felesége? Honnan lesz az, ha tegyük fel, lesz egy felesége? Honnan lesz az unokámnak a felesége vagy a férje? Milyen közösségből? Tehát ezek a kis közösségek lehetnek azok a magvak, amiből tovább él a világ, a nemzet, tehát eleve a család, a kisebb-nagyobb közösségek. De hát pont ezt bontják le. 50 év múlva ki tudja, hogy hol volt Magyarország, vagy Oroszország, vagy Amerika. Mikor mindenki farmernadrágba, baseball sapkába, kólát iszik, meg hamburgert eszik. Hát ez a cél. Nem kell hadsereg. Hát kit győzünk le? Hát mi magunk vagyunk olyan hülyék, hogy bedugjuk a fejünket a hurokba. Senki nem akar teremteni. Hát ki kell menni a kert. Van egy nagy kertje Újvároson, 6000 porta van, vagy majd még több is. Senki nem vett. Hát olcsóbb a Penny Marketbe a sárgarépa. A kenyérhajat kiborítják a kukába, pedig megnőne rajta egy disznó. Hát a disznószart, az nem szeretik szagolni. Az embereim elmennek, mikor már kicsit több pénzük van, akkor na, jogosítvány szerezzetek, akkor kiutálják őket, mert büdösek. Akármilyen ember is, aki állatok közjárónak van egy szaga, ami persze mondhatjuk, hogy büdös, de én meg attól vagyok büdös, mikor bemegyek, elmegy mellettem valaki, de büdös volt. Csak nem mondja rám célzott, de mondom, miket kell magára ilyen hülyeség. Aztán mindenkibe képes vagyok belekötni a feleségem szerint. És nincs más út. Ha aki érni akar, annak teremteni kell. Az én iskolámba dolgozni kell, házasodni kell tanulni a gyerekeknek, vagy meg a szüleiknek, ha ma az emberek hogy házasodnak. Az a legfontosabb, hogy valaki hogy házasodik. Hát, hogyha nem jó házasodik, az fiam, hogy szegénynek születtél, nem tesz, de rosszul nősülsz, arról csak te tehetsz. És ez meghatározó az életbe, az, hogy meghal az ember, arról is többnyire tehet egy kicsit, de nem nagyon. Ki ebbe hal, meg ki abban, nem tudjuk, hogy ki mikor. De a házasság a legdöntőbb, mert utána azon múlik a család. És ugye gyakorlatilag majdnem minden házasság felbomlik, tehát már most minden kettő alatt vagyunk, tehát nem lehet, hogy minden második megmarad úgy, akik először százasodtak, hanem már alatta van, tehát valaki többször is. Én is például elváltam, de hát mindenképpen fel kell emeljék az emberek magukat, és élhetővé kell tegyék a dolgaikat, ezt a temérdek pénzt, ami ide befolyik, és milliárdok kerülnek autópályákba, meg logisztikai központokba, meg internetfejlesztésekbe, bűn nincsen semmi, ezek fikciók. A tény az, hogy mit eszünk meg, mit iszunk, ez az élet. Mi kell hozzá? Étel, ital. És ez a biogazdának is. Ha szakmai előadást tartanék, ha ilyen lenne szükség, akkor mi a szükség a növénynek? Van vízre, a biogazda is annyit öntöz, amit akar, nincs korlátozva. Levegő, ugyanazt a levegőt szívja, nem kell neki más. Napfény, ugyanúgy kapja. Van egy-két pár dolog, nem műtrágyázhat. De a 4-ből 3 totál szabad. Csak egy dolog van, nem biztos, hogy 100 liter tejet kell adjon a tehén, vagy 80-at, elég 10, akkor lesz olyan minőségű. Hát a borászok most már tudják, hogy 1 kiló szőlőt terem kalóimra egy tőkén, azt lesz olyan bora, amilyen 35 musfokos. A másik meg 10 kiló termel, az lesz 12 musfokos, vagy 16, azt replikáltunk, hogy miért nem engedik a sűrítmény Magyarországon. Németek cukrozhatják a mustot, mi meg még sűrítménnyel se. De hát egyikre sincs szükség. Hát a szőlő teremjen úgy, amennyi kell. És egy kila szőlő ne 50 forint legyen, miért nem lehet 1000 vagy 500? Egy kiló kenyér miért kell, hogy hívják, 280 forint legyen? Miért nem lehet 1000 forint egy kiló kenyér? Ha egy kóla is annyi. Az étterem, vagy az ásványvíz. Hát ki gondolta, hogy ezelőtt még 20 évvel, hogy valaki boltból vesszük a vizet? Ha már ihatatlanok, az ásott kútból ittak ezelőtt még gyerekkoromban. Ma meg már a vezetékes víz is ihatatlan. Vannak ilyen vízjavítók, amivel ki lehet szűrni, de az nem javítja, csak a káros kiveszi.
az a jó víz, amit én itt kiengedek, és abból. Tehát minden egyszerű, semmi nem bonyolult, de hát fel kell emelkedjünk, felemeljük a seggünket, és igenis dolgozni kell.